És akkor következzen a Büntetés-sziget története. Ugandában, a Bunyanyi-tónál van egy picike sziget, a tó kellős közepén, ami talán 6-10 négyzetméter megvan, és semmi más nincs rajta, csak nád fű, meg kiszáradt fa, amin néhány madár fészkel, és ezt a Büntetés-szigetet használták arra az 1950-es évekig, hogy azokat a lányokat, akik teherbe estek férj nélkül, erre a szigetre hozták, és itt hagyták őket. Hallgassátok meg Mauda történetét! Mauda Bitárábehó vagyok, és 92 éves. Gyerekkoromban Kagunga faluba laktam a szüleimmel és a bátyámmal. Egyszer csak terhes lettem. Nem tudom, ki volt a férfi, aki teherbe ejtett, megerőszakolt. 12 éves voltam. Észrevettem, hogy terhes vagyok, de erről nem beszéltem senkinek, mert nagyon féltem. Tudtam, hogy ez hatalmas szégyen, és az én hibám. De a szüleim meg a falubeliek elkezdtek kérdezgetni, hogy miért nő a hasam. Nem válaszoltam nekik, ezért többször megvertek, és végül elmondtam, hogy terhes vagyok. Tudtam, hogy mi a szokás, és mi fog történni velem. A szüleim azonnal meg akartak ölni. A bátyám azt mondta nekem, hogy ezek itt megölnek téged, ezért én inkább elviszlek téged a Büntetés-szigetre, hogy akkor legalább ott halljál meg, és ne az ő kezük által. A Büntetés-szigetre a bátyám vitt el, kenuval mentünk oda, és amikor elköszönt tőlem, akkor annyit mondott nekem, viszlát, majd találkozunk a mennyországban. Ott maradtam a szigeten egyedül, csak vizet tudtam inni. Így telt el 4 nap. A 4. nap reggel arra jött kenujával egy halász, és kértem, hogy vigyen el, de ő nem válaszolt nekem, csak elment halászni. De amikor este hazafelé ment, akkor megkérdezte, hogy elvihetlek-e magammal, beszállsz-e hozzám, és én azt mondtam, hogy igen. Hogy gyönyörű voltam-e fiatalon? Hát igen, nagyon szép voltam, és a halász belém szeretett. A halász hazavitt, és adott nekem enni, de ahogy ettem, egyre rosszabbul lettem, és másnapra elvesztettem a kisbabámat. Ezért nagyon szomorú voltam, nagyon szerettem volna megszülni ezt a babát. És én is azonnal megszerettem, hogy betettem a csónakjába a lábam, és megmentette az életemet. Idehozott, akkor még egy másik ház állt itt, és abba kezdtük meg a közös életünket, és itt éltem az elmúlt 80 évben. 6 gyermekem született, de csak 5 nőtt fel, egyik lányomat kamaszkorában elveszítettem. A férjem már régen meghalt, nem emlékszem már, hogy mikor, régen volt. A szüleimre az elején nagyon haragudtam, de nem akartam haragban élni, ezért évekkel később megkerestem őket, amikor ez a rossz szokást már beszüntették. Nagyon örültek neki, hogy életben maradtam, és csak azért csinálták, mert akkor ez volt a szokás. Igen, megbocsátottam neki.